Na, nézd meg anyám, mit akar venni? 6,90-es hotdogot? Hát nem normális anyád. 6,90-ért venni egy hotdogot? Hát még ilyet. Na. Az anyja. Igen, nézd, itt vannak a puják. Jöttek sétálni. Na, a Manókának is itt kéne lenni, hogy sétálna velünk itten. Előraknánk a seggét a Manónak. Felmászna is a kőre. Na, arra is egy csomó ember. Mindenki videóz, kameráz. Erre melyik megy a közepére? Azt se tudom, melyik utca. Melyik? Melyik utca megy a közepére? Nem ez néztán? Nem? Inkább eztán megy a közepére. Ezének az óvárosnak a közepére. Innen jön sok ember közepéről. Nem a sok ember a közepéről azt akkor nem tudnak mit csinálni. Na, dinnyét felfújós. Dinnyét tettek ki balomba. Itten. Nem normális, dinnyét raknak ki felfújósba. Na, azért még üres a hely itten. Hát igen, ilyen árak amellett az nem a mi árunk. 1 liter sör nem nincs kiírva, bad meg. Ki sincs írva, hogy mennyibe kerül. Mi is voltunk egyszer ide takarítani, ide a Zóbárok, emlékszel rá? Nem tudom, hol voltunk akkor. Aztán ottan lejjebb valahol. Valahol voltunk, azt akkor takarítani. Na, itt van neked mennyasszony. Nani, ilyen mennyasszonyi ruhád lesz. Na, menjünk tovább. Itt a fagylaltos. Podkamenon. Na, itten magyarázik el az olaszoknak. Na, eljöttek ide kirándulni. Mondtam, hogy ez hoz ide, látod a közepére? Ani is jut, még itt van mindig az a csávó a szoborral. Igen, ahol Aninak megégett a segge. Igen, ahol Aninak megégett a segge a szobornál. Az autó nincsen itten mostan. Menjünk arra lefele, nem? Az autó most nincsen itten a közepén. Pedig mindig szokott itten valami lenni, nincsenek sátrak, semmi, még hideg van, azt mondják az óvárosra.